Anna utátta a Máténak a konnektorot a mosógépnek. Adjam oda a mosógép konnektorját? Adom. De ez nem konnektor, ez dugvilla. Kérem szépen. Mit kérsz? Villát. Tessék. Máté, nagyon óvatosan kell. Tudod, hogy miért kell óvatosan a dugóval járni? Bocsuk úgy, a fenébe. A fenébe. A fenébe. Kérem szépen. A fenébe. Nézd csak ide. A fenébe. Mi van a konnektorba? A házam. Dugvillát ég bedugja a mosógépben fönn. És akkor mi lesz, hogyha bedugom a dugvillát a konnektorba? Fél a Máté a mosógéptől. Megérte? Csengetett apa, beengedjük, jó? Arra van a mosógépben, úgyhogy nem váltjuk a mosógépet. De ha tudod, hogy áram van benne, és nem szabad bántani, akkor miért piszkálod? Látottam még. Figyelj csak, óvatosan vele, mert elveszem. Köszönjél apának! Igen, babám, meg... Konnektor? Menj vissza a konnektorba. Olyan vagy, mint a gömbvillám. Csicsú, jön menni. Máté, szeretjem. Még. Lecsúcsúra. Figyelj csak, hogy hívnak téged? A fenébe bedug, hogy ott. Figyelj csak ide, nézz ide egy kicsit. Elmondod, hogy hívnak téged? Bedug,